Jó, tehát, hölgyeim és uraim, és figyelmet kérek, nagyon szépen köszönöm. Megkérem a kedves hajadonokat, lányokat, kicsit gyertek közelebb. Jöhetnek a szűz... Jó, gyertek közelebb, lányok. Gyertek közelebb egy kicsit, persze, persze. Tehát, kedves hajadonok, szép fiatal lányok, figyeljetek rám, ti hozzátok szólok. Kedves mennyasszonyunk szeretné megtudni, hogy az ő példáját ki fogja majd követni. Amint látjátok, a kezében nem egy díszes bokor, hanem egy rövidesen repülő mennyasszonyi csokor. Csak aki elkapja, annak reméljük lesz majd szerencséje, és közületek lesz majd annak leghamarabb férje. Én meg, mint főfé, csak abban reménykedhetem, hogy az ő lakodalmát is majd jó pénzért én vezényelhetem. Na tehát hátat fordít a mennyasszonyunk, a vőlegény fog 3-ig számolni. 1, 2, Na, annyit szeretnék elmondani az uraknak, hogy nem borsod és őreklám, emlékszünk rá, igaz, nem kell ugrálni, jó? Hölgyek közül, ha valakit nagyon komolyan érdekel, egy 5000-esen elbontolhatja. Miért keresek már valami? Nem? Nem? Nem igazán. Hát akkor kezdjük el, még egyszer! 0, 1, 2. Jaj, hölgyeim és uraim! Eszembe jutott egy nagyon rövid kis történet. A mai nap folyamán az egész családomat be fogom önöknek mutatni. Most a két kicsi fiamról szeretnék egy rövid történetet elmesélni. A minap a gyerekeim elővették az esküvői fotóinkat. Nézegetik, megszólal a kisebbik, az bűnroszkajok amúgy. Azt mondja az anyjának, te anya, miért voltál te fehér ruhába az esküvőtökön? Azt mondja neki az anyja, azért kisfiam, mert a fehér ruha a szépség, a tisztaság, a megbízhatóság jelképe. A gyerek nézegeti tovább a képet, azt mondja, aha, most már értem, apa, miért volt feketeibe. Na tehát, akkor. 1, 2, 3. Jó, 3! Érdeket is a mennyasszonynak. Hát a többiek még várnak egy kicsit majd, jó? Nyáron mész? Melyik nyáron? Jó, még nem. Most megkérném azon vendégeket. Az urakról van szó, akik még nem hajtották igába a fejüket, tehát fiatal férfiak. Ide legyetek szívesek jönni. Mennyasszony kicsit most leérném majd ide hozzá, jó? Tehát nőtlen férfiak, tessék! Nőtlen! Itt is jöhetnek a szüzek is, most neki le kell érdelni akkor, ahogy megbeszéltük. De megbeszéltük, hogy a mennyasszony bugyját ne veszi. Hogy mi lesz belőle? Na mondjuk nem ezt beszéltük meg. Na mindegy azért! Na tehát azért mutasd meg, hogy mit is fogtál. Úgy nem volt rajta a mennyasszonyom azért. Most miért árultad el? Azt a végén akartam elmondani. Ilyet. Na de hát most a vőlegényünk fordít hátat, és a mennyasszonyunk fog állni. Nagyon ügyes voltál, nagyon rendben van a dolog. Na de hát most lesz egy feladatom. Szállj fel magasra, dalom, hódítsd meg most a kék eget. Jöjj, kérlek, ne menj el, gyere, hallgass csak az éneket. Hogy neked higgyek, kérlek bízz, hogy bízhassak én. Kérlek szólj, hogy hozzád szóljak. Kívánjuk a fiatal párnak, hogy szárnyaljon a szerelmetek, mondjuk ezek a
Léggömbök! Tehát. 1, 2, 3. Szállj fel magasra, dalom, hódítsd meg most a kékeget. Jöjj, jöjj, kérlek ne menj el, gyere, hallgass csak az éneket. Kérlek higgy, hogy neked higgyek. Kérlek bízz, hogy bízhassak én. Kérlek szólj, hogy hozzászólj. Az úgy meg is látszik, tudod, a ráncokon rendes eltállnak.